Az Origo CNC Kft. 2017 óta látja el a Hyundai Via magyarországi kizárólagos képviseletét. Cégünk tradicionálisan koreai szerszámgépek forgalmazásával foglalkozik. A Hyundai Via ilyen tekintetben beleillik a termékpalettánkba. Abszolút piacvezető a koreai piacon, és világszinten is meghatározó szereplője a CNC szerszámgépek gyártásának. Európai központtal rendelkezik a cég, európai alkatrész raktárkészlettel, és az Origo CNC nagyon rövid határidővel tud reagálni a felhasználóknak az igényeire. Hyundai Via is a part of Hyundai Motor Group, put a lot of effort in the last years in the European market, and therefore was a growth of an average 25%. And due to this new structure and to develop the new machines in the European R&D center, we make a big step in the European market, and we go in the right direction to change from machine to a supplier for a complete system. This year we changed our distributor to Origo CNC, and he helped us to grow in the Hungarian market 200%. We are Hyundai Via. We are #1 manufacturers in Korea. We have a plan to establish our European Technical Center in Germany in the second half of the next year, 2018. I believe we are getting stronger and stronger in European market. Nem elhanyagolható faktor, ugye Magyarországon az autóipari beszállítók széles köre, és a Hyundai Viának óriási hátteret ad a Hyundai Motor Group. A többi szerszámgépgyártóval szemben olyan gépeket fejlesztenek, ami kifejezetten autóipari alkalmazásokra van optimalizálva. Az XF szériás megmunkáló központok európai tervezésűek és kifejezetten európai igénynek megfelelő gépek. Ez a gép itt mögöttem elnyerte az idei EMO Show-nak a 5 tengelyes megmunkáló központ külön díját, egyértelműen az innováció miatt. Alapvetően a háttér, amit a cég biztosít, sikeres működést tesz lehetővé, és elég optimista vagyok a jövőt illetően, a magyar piac pedig, mint tudjuk, növekszik. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy az Origo CNC együtt tud növekedni majd a magyar ügyfelekkel.